Hongkongba Budapest-Chongqing, majd Chongqing-Shenzhen átszállással jöttünk. Shenzhenben az általam kinézett 1-es metróállomása nem ott volt. Kiderült, hogy az az 1-es terminálra megy, mi pedig a 2-esre érkeztünk. Ide pedig 11-es metró jön ki. Ezzel mentünk tehát pár megállót, és átszálltunk az 1-esre. Az 1-es metró levisz a hongkongi határhoz, mintegy 2 órás utazás volt. Ott egy séta a határra, követni kell a tömeget. Kiléptetnek Kínából, majd beléptetnek Hongkongba. Hongkongban 3 hónapot tartózkodhatunk magyar útlevéllel vízummentesen. Itt nem is lehet elkóborolni, egyenesen a hongkongi metróba terelnek, amivel visz a városközpontba kb. 1 óra alatt. Ez az East Rail Line, a világos kék vonal. Mint Londonban, itt is nevet kapott minden vonal. Ezek a felvételek az érkezés napján a szállás elfoglalása után készültek. Ez Kowloon a legrégebbi rész, ezért ez a legrosszabb állapotban is van. A szállásunk a főúton egy régi házban volt, rögtön a Temple Street piacnál. Az étteremben felszolgáló robotok is szolgálatot teljesítenek. Az egyik kiviszi az ételt az asztalhoz, a másikra a piszkos tányérokat teszik fel, majd beviszi a mosogatóba, ahol leszedik róla és küldik vissza a robotot újra. Lesétáltunk a partra egy ebéd után. Kowloon 9 sárkányt jelent, és 1860-ban vette át a brit birodalom. Ez a Kowloon Park. Elég nagy park, itt a bejáratnál egy anime szobor kiállítás van. Ezek az anime figurák még sokszor előjönnek. Teljesen rá vannak cuppanva a témára errefelé. Ez a madártó, teknősökkel és madarakkal. A határon érdemes megvenni az Octopus kártyát $200, amiből 150 leutazható, 50 pedig a kaució, visszajár, ha a kártyát visszaadjuk. Az Octopus nem csak utazásra, hanem fizetésre is használható sok helyen. Ez a Temple Street Market, amikor már nyitva van. Mindenfélét árulnak a szuvenírektől a ruházatig és street foodig. A promenád. Itt található a Hongkong Filmdíj szobra. És a parton a híres hongkongi filmesek, színészek és rendezők kézlenyomata. Csak néhány általam ismertet vettem föl. Bruce Lee szobra zárja a sort. Erre a napra eléggé fáradtak lettünk a 24 órás út után. Ki gondolta volna, hogy egyre rosszabb lesz az idő.
Másnap reggel még sütött a nap, elindultunk a Victoria Peak felé. Ez a sziget a Hongkong sziget. Az Admiralty állomástól sétáltunk, és bementünk a Hongkong Parkba. Persze a leghosszabb úton, hogy máshogy. Viszont itt is körbejártunk legalább. Óratorony, nem működő órával, szökőkút, amibe be lehet menni a vízen át. Hongkongban minden fontos részhez el lehet jutni a metrókkal. 12 vonal van, és még bővül. Igaz, eléggé megkérik az utazás árát, de ez a leggyorsabb közlekedési forma. Minden lényeges információt bemondanak kantoni, mandarin és angol nyelven is. Olimpia tér, kilátótorony 104 lépcsővel. Teljesen rendben van a kilátás innen. Mellette a madárházba vissza akartam még jönni, de aztán az elmaradt. Hongkongban nagyon sok park van. Ezek a nyugalom kis szigetei a város forgatagában. És láthatóan az emberek szeretnek is járni ezekbe a parkokba. Ez a Peak Tram egy sikló lényegében, ami felvisz a hegyre a kilátóhoz. A bejáratnál egy kis kiállítás a régi kocsikból és motorokból. A Peak Tram több mint 100 éves, 1888-ban nyílt meg, a mai kocsik már a 6. generáció. Ebből 3 vagy 4-et lehet látni a felvételeken, aki nagyon figyel. 2 kocsi üzemel, míg az egyiket leeresztik, a másikat felvontatja. A város az évek során egyre inkább körbeölelte a vonalat is, és a hegyet is, sőt fel is kapaszkodott arra. 4 megállója van, de esetleges megállók csak akkor áll meg, hogyha van le- vagy felszálló. Eredetileg több megálló volt. Az egész vonal 1,4 km. A jegyvásárlásnál érdemes megvenni a Sky Terrace 428 jegyét is. Mire felértünk, elkezdett esni az eső. Rendesek voltak a kilátó terasznál, mert szóltak, hogy szakad az eső, meg nem az igazi így, inkább várni kellene. Így rengeteg időnk lett. Tulajdonképpen, ahová beérkezik a vonat, az egy baromi nagy bevásárlóközpont, és ennek a tetején van a kilátóterasz. Boltnézés, evés, 1 órás kávézás, kiállítások, például ezek a Hongkong nevezetességeit bemutató makettek. Elég jól megcsinálták őket, sok-sok részlettel ötletesen. Ez egy 5 szintes bevásárlóközpont és szórakoztató park is egyben. Selfie múzeumokkal, éttermekkel, boltokkal, és a másik épület egy másik 5 szintes bevásárlóközpont. Annak a teteje egy ingyenes kilátó, ha valaki nem veszi meg a jegyét a Sky Terrace-nak, akkor ide fölmehet, de a Sky Terrace belelóg egy kicsit a látványba. Ezek a felvételek innen készültek, 2 eső között.
Majd megkíséreltünk felmenni a Sky Terrace-ra is. Pont nem szakadt az eső, csak csapörészett, de muszáj volt menni, mert soha nem tudni, hogy mikor zuhog újra. A felvételekkel el is töltöttünk nem kevés időt, közben látszott, hogy itt-ott villámlik, és a hegyek mögül jön a következő felhőadag. Elég jól bejárható a dolog, de nem 360 fokban. Talán észrevettétek már több helyen a Disney figurákat. Sok van belőlük szerte a városban, és nem csak Disney, hanem egyéb anime karakterek is. Volt itt a teraszon is, csináltunk is képeket, de videófelvétel nincs róluk. Eltűnni. A felvételek és fotók után elindultunk lefelé, csak most a vonat legvégébe mentünk, hogy látszódjon még egy-két dolog. Közben megint elkezdett szakadni az eső. Még akkor mákunk is volt, hogy sikerült esőszünetben a teraszt megnézni. Viszont lent a városban megint nincs választási lehetőség, menni kell. A cél a Hollywood Road és környéke. A vonattól séta, sajnos az esőben. A Hollywood Roadon és néhány keresztutcájában találhatók ezek a filmes falfestések. Kicsi szűk utcák, lejtővel, lépcsőkkel, mégis a híres hongkongi látképhez tartozik. A Man Mo templomig mentünk. 1847-ben épült, és tulajdonképpen 3 templom, balról jobbra Man Mo, Lit Shing, Kung So. A Man Mo templom Man Cheong a civilek és Kwai Tai a harcosok istenének szentelt. A Lit Shing Kung az összes mennyei isteneknek szentelt templom. A Kung So közösségi gyűlésterem volt.
Kicsit nyomasztó hangulatú volt a hely, talán a sötét miatt is, de még amúgy is sötét tonusú minden. És állott a levegő, meleg is van, és ezeknek a templomoknak nincs ablaka sem. Érdekesség a bambusz állványzat. Meglepő, hogy ilyen stabil tud lenni, és több emeletes házakat is fel tudnak vele állványozni. A környék másik nevezetessége a Hillside Escalator, vagy Mid-Level Escalator. Ez egy kb. Az első-második emelet magasságába épített gyalogút, mozgó lépcsőkkel és mozgó járdával. A hegyoldalt köti össze a Central Markettel, és végig fedett. 1993-ban adták át, és 800 méter hosszú összesen. Külön érdekesség, hogy ezek a fák hogy be tudják nőni a kerítéseket. Néha szinte csoda, hogy állnak. Itt is egy piac, eszméletlen, hogy mindenhol árulnak valamit, és még vevő is van. Ez a Central Market. 3 szintes és mindenféle megtalálható itt. Ezt inkább turistáknak valónak érzem. De azért eszméletlen, hogy mennyi minden van, sok hülyeség is persze, de ez nézőpont kérdése. Hongkong érdekessége a Double Decker villamos is. Nem tudom, hogy van-e máshol is ilyen. Ez egy keskenypályás, kétszintes villamos. Mentünk vele pár megállót. Ez legalább nem volt olyan drága, kb. 180 forint. Tulajdonképpen egy nagyon hosszú és szerteágazó vonal, ezért figyelni kell a jelölésekre. 1902 óta üzemelnek itt a villamosok, és kicsit az volt az érzésem, mintha ezek az eredeti szerelvények lennének, hát vagy legalább a 60-as, 70-es évekből valók, de nem azok. Legtöbbjük 2009-től van forgalomban. Célunk pedig a Hong Kong Exhibition Center melletti arany Bauhinia örökvirág. Bauhinia plakeana, orchidea favirága, amit 1880 körül itt fedeztek fel Pok Fu Lam közelében. És az összes mai ilyen orchidea fa attól az egytől származik, amelyiket itt találták. A hongkongi botanikus kertben kezdték el szaporítani. Később az akkori hongkongi brit kormányzóról nevezték el, Sir Henry Blake-ről, ezért plakeana.
aki maga is lelkes amatőr botanikus volt. Ez a virág 1965 óta Hongkong jelképe, és a zászlóban is benne van. Ezen a téren, ahol az aranyvirág áll, adták át 1997-ben a britek Hongkongot Kínának. A szerződés szerint legalább 50 évig saját kormánya, jogrendszere, határa, vámszabálya és monetáris politikája lehet. Ezért van a teljes határellenőrzés a két ország közt. A partról pedig panoráma a Kowloon városrészre. Itt aztán kellett volna még egy fél órát maradni a fénysóig, de ezt nem tudtam, elfelejtettem, akárhogy is nézzük, nem akarom lelőni a poént, de utána már nem volt rá esélyünk sem. A hongkongi kalandok folytatódnak a következő részben.